Egy bringás futárcég nyerte 2015-ben a társadalmi hasznosságdíját. A díjat olyan vállalkozások kaphatják meg, amelyek filozófiájukkal követendő példát állítanak más vállalkozásoknak. Fontos szempont a gazdaságosság mellett az innováció és az értékteremtés is. A stúdióban köszöntöm Bodó Teodórát, a Provident pénzügyi Zrt. Vállalatok és kormányzati kapcsolatok igazgatóságának vezetőjét, valamint Kürti Gábort, a hajtás-pajtás ügyvezetőjét. Kezét csókolom, jó reggelt kívánok! Hát akkor Kürti úr, gratulálok, mert akkor ezek szerint ezt a társadalmi hasznosságdíját tulajdonképpen idén önök nyerték, de egy kérdés az elején, mert szerintem az önök cégét, vállalkozását alapvetően mindenki ismeri, vagy legalábbis nagyon sokan ismerik, hogy ebben az innováció mit jelent? Hát igyekszünk olyan technológiát használni mindig, ami éppen mindenki előtt jár egy kicsivel. Ez a biciklik esetén teherbicikliknek a használatát jelenti, illetve elektromos rásegítésnek az első közötti használatát jelenti. Tehát a teherbicikli azt jelenti, bocsánat, a szavába vágok, hogy nagyobb súlyokat, csomagokat is képesek egyik pontból a másik pontba szállítani. Igen, és most, amikor éppen abba a problémába ütköztünk, hogy nem elég a teherbicikli sem, akkor az ország első elektromos furgonja is a miénk, amivel az 5. kerületben kézbesítünk csomagokat. Igen, találkoztam már ezzel is. Teodóra, mennyire volt nehéz, körülményes tulajdonképpen a pályázók között elbírálni azt, hogy most kié legyen ez a díj? A díjat 2014-ben alapítottuk, ez azt jelenti, hogy a Provident pénzügyi Zrt-n kívül a Hungarian Business Leaders Forum és a Figyelő Gazdasági Hetilap közösen szánta el magát, hogy egy olyan díjat szeret létrehozni, ami egy különleges lehetőség, hogy megmutassák magukat a cégek, amelyek valami egészen speciális és értékteremtő dolgot tudnak felmutatni. Tavaly a Kossuth Nyomda, a Kossuth Kiadó kapta ezt a díjat a kulturális területen, az idén pedig nagyon-nagyon nagy küzdelem volt itt a kuratóriumi ülésen, hogy kik kaphatják meg ezt a díjat. Körülbelül 25 vállalkozásról gondolkodtunk, ezeknek egy része jelentkezett magára a díjra, más részüket pedig a kuratóriumi tagok javasolták. A hajtás-pajtást a kuratóriumi tagok közül az egyik kolléga javasolta, méghozzá nem azért, mert közel 22 millió kilométert bicikliztek a kollégák. 22 millió Így van, kilométer? És nagyjából azt jelenti, hogy kb. 550-szer kerülték meg a Földet, ugye, igen. Két keréken. Tehát nem ez volt a nagy teljesítmény, hanem inkább arra gondoltunk, hogy egy olyan családi vállalkozás, amely 2 fővel indult, és gyakorlatilag 22 éve működik, tudott egy olyan dolgot felmutatni a magyarországi biciklis kultúra fejlesztésével kapcsolatban, ami szerintem egyedülálló. És most hányan dolgoznak, hogyha 2 fővel lett alapítva? 70 munkavállalónk van. És ők tekernek reggeltől estig non-stop. Hát igen, van autós futár is, de hát igen, éjjel-nappal, hétvégén is, de azért jellemzően a hétköznap munka közben. Ugye a felvezetésben említettem azt, hogy ez a társadalmi hasznosságdíja, ön ugye megemlítette azt, hogy ebben mi az innováció, ezen kívül meg tudjuk találni azokat a pontokat, mérföldköveket, hogy a társadalmi hasznosság hétköznapi nyelvre lefordítva a hajtás-pajtás életében mit jelent? Környezettudatosság, például az egyik fontos dolog, az az üzleti és stratégia, filozófia, hogy a céget építik, ahogy a kollégákkal bánnak, az, hogy próbálnak olyan korrekten, átláthatóan és tisztán működni, ami mindenképpen egy kifehérített, fehér üzleti működést feltételez, és egy olyan típusú jövőbe mutató irány, amivel szerintem a biciklis társadalmat képviselik Magyarországon. Hát most nem tudom, hogy maradt-e önben még olyan plusz gondolat, amit Teodóráját el Hát igen, talán egy maradt, hogy szerintem nincsenek felelős vállalatok, hanem csak felelős emberek vannak. Egy vállalaton belül, a szervezeten belül akár a legalsó szinten, vagy akár a tulajdonos, illetve olyan emberek is vannak, akik megbízzák a felelős vállalatokat, mert hiába felelős mondjuk a hajtás-pajtás, hogyha éppen mondjuk befizeti az adóját, emiatt 10%-kal drágább, és nem kap megrendelést, mert mondjuk az árverseny miatt. Tehát az is felelős, és igazából az is érdemli ezt a díjat, aki bennünket rendel annak ellenére, hogy mondjuk mi bejelentünk mindenkit. Tehát ez egy tovább lehetne nyugodtan adni ezt a stafétát másoknak. Hogyha most előre tudnánk pörgetni az időkerekét, így a következő 5 évre mit lát maga előtt, hogy a hajtás-pajtásnak hova kell fejlődnie? Hát amíg elektromos repülők nem lesznek, addig szeretnénk a csomagszállításban minél inkább előre törni. Nagyon jó lenne, hogyha a belvárosban ez jellemzően kerékpárokkal vagy elektromos eszközökkel történne. Főleg azért, mert egyébként egy európai tanulmány szerint minden 5 furgonból
furgonból, csomagszállító furgonból a városokban körülbelül 2 kiváltható kerékpárral vagy teherkerékpárral is. Hát persze, mert vannak olyan pontjai a városnak, ami egyébként is viszonylag körülményesen közelíthető meg. Teodóra, egyébként ezzel a díjjal túl az elismerésen, meg az exponálják magukat érthető módon, ugye díjátadással kapcsolatban még mi minden jár? Hát elsősorban az a megtiszteltetés, hogy mondjuk a HBLF, mint szakmai partner és a legnagyobb magyar vállalatok vezetőit tömörítő szervezet, vezetői úgy gondolják, hogy egy cég érdemes erre a díjra. Ez szerintem egy nagyon komoly visszajelzés. Mi nem pénzjutalmat adunk, hanem inkább egy lehetőséget, hogy megmutassuk a jó gyakorlatot a nyilvánosságnak. Kérem, így is lehet csinálni. Igen. Önök egyébként használnak? Természetesen. Futárokat? Természetesen. És őket? Igen. Őket is használják. Hát nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttek hozzánk, és gratulálok még egyszer a díjra. Köszönjük. Köszönöm szépen.